Iszatú egy mesterséges tó, az ország második legnagyobb tava, egy igazi aktív turisztikai paradicsom, de az elmúlt évig nem volt megközelíthető közvetlen járattal. A MÁV ezen változtatott, és elindult a Tiszató Express, és ideális akár egynapos túrázása is, hiszen nagyjából reggel 8 órakor indul, és este 6 óra környékén indul vissza Budapestre. Most is a családommal érkeztünk, le fogunk utazni a Tiszatóhoz, körbebiciklizzük a tavat, este jövünk, és szerintem fantasztikus élményben lesz részünk. Tiszató az ország egyik első számú aktív turisztikai attrakciója, és ez különösen azóta van így, mióta sikeresen bezártuk a Tiszató körüli kerékpárutat. Ez egy fantasztikus kerékpárút, 4 hidat kellett hozzáépíteni, és nem is csoda, hogy az átadást követő évben megválasztották az év kerékpárútjának. Ez a Tiszafüred borosztó közötti 8 km szakasz, ez tényleg rendkívül látványos, és a híd megépítésével egy időben gyakorlatilag háromszorosára növekedett a kerékpártúrázóknak a száma. A kerékpáros számláló szerint a tavaly évben 150 ezeren kerékpároztak. A Tiszató az teli van fantasztikus turisztikai lehetőségekkel, és aki nem szeretné idehozni a kerékpárt, az egyből kezdheti azzal, hogy például Tiszafüreden van egy fantasztikus kerékpáros centrum, körülbelül 300 kerékpár lehet onnan kölcsönözni. Aztán átérünk Poroszlóra, és itt Poroszlón van egy fantasztikus ökoturisztikai centrum, az ország egyik legnagyszerűbb akváriumával, ezt is több mint 200 ezeren nézik meg minden évben, és akkor innen tudunk haladni tovább Salud Kiskőre irányába. Tiszató az nem csak az aktív turizmusról szól, aki elfárad és megéhezik, az körülbelül 5-10 kilométerenként tud magának olyan helyet találni, ahol meg tud enni egy halászlevet és számos egyéb finomságot. Még olyan éttermek is el vannak itt, amelyek Michelin csillagra hajtanak, úgyhogy aki erre jár, az nem csak elfáradni tud, hanem akár ha mindegyik éttermet kipróbálja, akár meg is tud hízni. Megjött a hátszél, egyre erősödik, úgy érzem itt az ideje, hogy belevágjunk az időmérő szakaszba, úgyhogy most kezdődik az időmérés, már is indulunk. Itt vagyunk Kiskörén, a nyaralóhajó kikötőben, ez a nyaralóhajó végállomás, innen lehet nyaralóhajózni indulni, egészen fel Tokaig, sőt még afelé, és itt a Tiszató körüli biciklitúrának is egy ikonikus állomása lehet ez a pont, mert gyakorlatilag most vagyunk a körnek a felénél, és igazából ezt a túrát ezt mindenkinek tudom ajánlni, kezdőknek is, fejben dől el, tehát bárki, aki nem biciklizett, ha elhatározza, akkor reggel felülhet egy vonatra, 10 órakor megérkezhet Tiszafüredre, ott bérelhet el biciklit, körbebiciklizheti a Tiszatavat, és este 6 órakor pedig hazaindulhat.